Sziasztok, ez itt a Mystery Corner, és bemutatok ebben a videóban 5 plusz egy olyan személyt, aki híres festményeket lopott. 5. Egy hölgy arcképe. 1997-ben lopták el a Gustav Klimt által festett képet a Ricci Oddi művészeti galériából Olaszországban. A nyomozás arra jutott, hogy a tolvajok horgászsinórral akasztották le a képet a falról, majd a nyitott tetőablakon keresztül jutották ki a galériából, ezt követően pedig lefejtették a keretről a képet. Mivel a kép ismert volt, nem volt eladható a fekete piacon sem. Értékét 60 és 100 millió euró közé becsülték. Világszerte bejegyezték az összes ellopott műalkotás nyilvántartásába, de 22 éven keresztül nem leltek a nyomára. 2019-ben, miután a kertészek eltávolították az elburjánzott borostyánt a galéria külső faláról, egy üreget fedeztek fel. A kis lyukban pedig nem más találtak meg, mint a fekete nejlon zacskóba csomagolt világhírű festményt. 2020. februárjában 2 férfi levélben ismerték be a lopást, és azt mondták, hogy a festményt karácsonyi ajándékként küldték vissza a városnak. 4. Jézus születése Szent Ferenccel és Szent Lőrinccel. Caravaggio nevéhez fűződik a Jézus születése Szent Ferenccel és Szent Lőrinccel című alkotás, amelyet 1969-ben tulajdonítottak el egy palermói kápolnából. Az FBI egyik legkeresettebb lopott műve. A kihallgatások során valaki azt mondta el a vallomásában, hogy a festményt elégették, más azonban azt állította, hogy egy maffiafőnök hálószobai szőnyegnek használja az értékes műalkotást. Az idő múlásával egy Gaetano Grado nevű gangster tett vallomást a kép hollétét illetően. Elmondta, hogy 2 nappal a festmény elrablása után egy Gaetano Badalamenti nevű hírhedt szicíliai bűnöző félbérelte őt, hogy keresse meg a képet, amely végül Badalamentinél kötött ki. Ezt követően Badalamenti felkért egy svájci műkereskedőt, aki azt javasolta, hogy darabolják fel a festményt, így könnyebb lesz eladni. A hatóságok szerint ennek a történetnek lehet valóság alapja, azonban ez a vallomás sem vezetett eredményre, és az alkotás hollétére a mai napig nem derült fény. 3. A sikoly. Edvard Munch alkotásának igencsak terhelt története van. A festmény 2 verzióját is ellopták az elmúlt évek során. Az egyik festményt 1994-ben tulajdonították el, amikor is 4 férfi tört be a National Gallery of Norway épületébe, hogy egy cetlit hagyjanak ott a mű helyett ezzel a szöveggel. Hálásak vagyunk a gyenge biztonsági rendszerért. A mű 1996-ban került elő a norvég és brit rendőrség, illetve a Getty Múzeum segítségével egy rajtaütés során. A sikoly másik verzióját 2004-ben lopták el az oszlói Munch Múzeumból. A tolvajok akkor rohantak be az épületbe, amikor az aznap éppen megnyitott a kapuit a látogatók számára. Sorsa azonban meglepő fordulatot vett, amikor 2012-ben egy szintén a brit rendőrség nevéhez kapcsolódó akció során megtalálták a festményt. 2. Európa elrablása. Az Európa elrablása című festmény a művészettörténet egyik kiemelkedő alkotása, amelyet a híres holland festő Rembrandt alkotott. 1990-ben azonban váratlanul eltűnt a Stockholmi Nemzeti Múzeumból. A hatóságok azonnal elkezdték az intenzív nyomozást a festmény hollétéről és a lopás körülményeiről, a rejtély azonban sokáig megoldatlan maradt és sorsa homályba burkolózott. Értéke nem csak anyagi, hanem kulturális és művészi szempontból is óriási volt. Mintegy 15 év elteltével 2005-ben egy brit rendőrségi akció során a festmény előkerült, amely egy magánszemély birtokában volt. Napjainkban a J. Paul Getty Múzeumban megtekinthető. Első Mona Lisa. Az ikonikus Mona Lisa a világ leghíresebb festménye, amely Leonardo da Vinci alkotása. 1911-ben a Louvre Múzeumban történő lopás miatt a Mona Lisának nyoma veszett. A rejtélyes eltűnés hónapokig tartó kutatással és a nyomozóhatóságok kemény munkájával járt együtt. Idővel kiderült, hogy a lopás hátterében Vincenzo Peruggia állt, aki egy szinte hihetetlen merényletet hajtott végre a Louvre-ban. A lopás során a festményt a kabátja alá rejtette, majd távozott a múzeumból. A festmény 1913-ban került elő, miután tárgyalásokat kezdett az eladásáról a firenzei Uffizi képtár igazgatójával, aki azonban feljelentette. Ezt követően az olasz állam által a festmény visszakerült jogos helyére. Peruggia hazafias cselekedetként magyarázta tettét. Mindössze 1 év börtönre ítélték, és ebből is csak néhány hónapot kellett letöltenie. Noha a festmény átmenetileg elveszett, csak növelte a Mona Lisa hírnevét és világhírűségét. És akkor jön az a plusz egy lopás is. 2010-ben a francia tolvaj, aki Spider-Man, azaz Pókember álnéven tevékenykedett, 5 képet tulajdonított el a Párizsi Modern Művészetek Múzeumából, köztük Modigliani nő legyezővel, Picasso galamb borsóval, Matisse Pastoral,
Braque olajfa a tó közelében, és Léger Csendélet gyertyával című festményét. Komikus, hogy a rabló egy adott festményért tört be az intézménybe, mivel azonban a riasztóberendezés nem működött, volt ideje körülnézni, és néhány extra műtárgyat hozzácsapni az amúgy eltervezett Léger képhez. Az ellopott munkákat a csapat egyik bűntársa pánikában megsemmisítette. A tolvaj, aki a falmászó Vjerán Tomics volt, 8 év börtönbüntetést kapott. Rendőrségi szakértők 107 millió dollárra, mintegy 31 milliárd forintra becsülték az ellopott festmények értékét, de művészettörténészek szerint ennek akár a duplája is lehet. A hatóságok nem hitték el a vallomásokban szerepelteket, azonban a festmények a mai napig sem kerültek elő. Köszönöm a megtekintéseket, ha tetszett a videó, lájkoljátok, és kövessétek be a csatornát.